Megérkeztünk ért Ófaluba, ahol egy újabb nagy semmit szeretnénk bemutatni számotokra. Ákos, miről is van szó pontosan? Most egy újabb nagy semmit, és ez a semmihez még egy harmadik embert is hívtunk beszélgetőtársnak. Nagyon úgy tűnik. Ugye, aki nem más, mint Süle Zsolt, aki a kalandos küldetésnek az ötletgazdája, és ugye itt Ófaluban is a hely szellemét megismertetve csoportokat vezet erről a nagy semmiről, hogy a hely szellemét megismertesse. Szerintem ti nagyon jól meg fogjátok egyébként érteni egymást, mert ő is mint egy ilyen kalandos túravezető, és a te kalandjaid is a túrákon azért elég jól szoktak sikerülni. El fogtok tudni beszélgetni, úgyhogy én nem is melóznék ma tovább, inkább hűsölnék egyet az árnyékba, szerintem faggass te őt. Oké, kösz. Találkozunk hamarosan. Szia Zsolt, üdvözöllek! Szia! Mi azt mondtuk korábban az Ákossal, hogy nincs itt semmi. Kérlek, mutasd be nekünk ezt a nagy semmit, és hol is vagyunk pontosan. Érd egykori kastélyának helyénél vagyunk. Történelmi múltja van, csodálatos meséket lehet róla mondani, hogy mi minden legenda zajlott itt. Néhányat említek csak a birtokosok közül. Török időkig megyek vissza, Szapáry Péter, Ákosházi Sárkány Ambrus, akiket említeni kell. Ákosházi Sárkány Ambrus kísért el a II. Lajos királyt a mohácsi csatába, és ugye tudjuk, nem tértek vissza. Utána egy Illésházi nevű birtokos volt, Batthyányi Fülöpöt említem, aki az 1838-as pesti árvíz idején elpusztult Érdnek az újjáépítése fűződik a nevéhez. Sina Simon, aki Széchenyi barátja volt a következő birtokos. Elérkeztünk a 20. századba, aminek elején a Károlyiak birtoka volt ez a terület, akik nevéhez fűződik Érd fölparcellázása, ami egy óriási változás hozott ennek a városnak az életében. Közben ennek a kastélynak az életében szintén egy jelentős változás volt, amikor a Károlyiak eladták ezt, és a jezsuiták vásárolta meg a jezsuita rend, és papnevelde létesült itt, és 8 éven keresztül papneveldeként működött, tehát egy oktatási központként működött. És hogyha jól tudom, akkor 1935-től itt a kastély épületében működött a Katolikus Agrárifjúsági Legényegyletek Országos Testülete, azaz más szóval a Kalot. Mi volt ez a Kalot pontosan? Kérlek, mutasd be ezt is. A keresztény szociális mozgalomnak egy időszakában egy kulcs szerepet játszott Érd. Korábban papnevelde volt itt, és azok, akik itt papként és szerzetesként készültek, később erre a missziójukra ide visszaérkeztek, és ezt a helyet találták meg számára. Ez egészen a II. Világháború végéig működött, és egy egészen döbbenetes, hihetetlen történet. Itt 20 000 fiatal, tehetséges fiatalt képeztek, nagyságrendileg 20 000-et, akiket arra egy olyan modellbe tanítottak meg, hogy képesek legyenek gazdálkodni igen nehéz körülmények között, nem feltétlenül saját földbirtokon, hanem akár bérelt földbirtokon is gazdaságosan tudjanak működni, családot eltartani, fenntartani. Tehát ez a parasztifjúságnak a fellendítését megcélzó mozgalom volt. És Zsolt, akkor tulajdonképpen, hogy lehetséges, az itt nincsen semmi? Mi történt a II. Világháború után a Kalottal és a kastéllyal? A kastély nem jelentős rongálásokkal túlélte a II. Világháborút. Hadikórház működött itt, kapott sérüléseket, de egyben maradt a kastély. Utána viszont nem volt gazdája, hiszen a birtokos elköltözött, egy olyan váltás, a szovjet megszállással egy olyan helyzet támadt, ami azt jelentette pont elsősorban a kalotos múlt miatt, hogy engedték megsemmisülni, sőt, először műemlékből visszaminősítették azért, hogy le lehessen rombolni. És olyan mértékben, hogy nem csak a kastély, de még a pincerendszerét is megpróbálták, azt mondták, hogy ezt el kell tüntetni a föld színéről. Ez nem így kimondva, de a cselekvések azok erről szóltak. A helyiek összefogás és ereje kellett hozzá, hogy legalább a pincerendszer megmaradjon. Úgy látom, hogy abszolút kötődsz ez a helyhez. Te mit látsz ebben? Nekem idős barátom pár évvel ezelőtt halt meg, a sírjára az van írva, hogy Érd lelkiismerete. Ő itt a kastély alatt lakott, és amikor a kertjébe beszélgettünk, akkor fölnézett a kastélyra, és azt mondta, hogy Zsolt, én látom a kastélyt.
Tehát ő benne ott volt a hit, hogy ez újra fog épülni, és valami jó fog itt történni, és ezt a fertőzést úgy tűnik én is megkaptam. Tehát ha én most idejövök, én szeretek itt lenni, és nagyon bízom benne, hogy itt valami nagyon jó dolog fog történni. Zsolt, engem sikerült megfertőznöm, és remélem titeket is. Sziasztok!